Sziasztok, ebben a mai videóban boxolni fogunk. Boxolós videó. Még közben, hogy egyet röpülök nektek. Kezdjük is. Először is a jobb bal felütést azt így csináljuk. Azért van így szétszakadva itt, ma beleütöttem olyant, egy puff, ketté szerepel. Régen lepettem én nekem, mindent megcsináltam miért, de amiket én mondom, nekem úgyis mindegy, nekem úgyis mindegy, úgyis mindent megcsinálok, amiket én mondok neked, mindent megcsináltam érted, mindent megcsináltam érted, igen. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és hozzatok fel, én mikor voltam. Jumika! És elfelejtettem mondani, hogy mind a két hétvégén lesz videó, szóval ne maradjatok le, és várjatok, én most, és csumi!